Hamba közepén vagyunk, az Agrarius központjában. Ez a hely, ahol most állunk, ugye, ez egy szoborpark. Itt a hambai híres emberek vannak, szobré vannak ide téve, és ezt mindent az Agrarius hozott létre. Mögöttem van az Agrariusnak a kávézó, a cukrászdája, fönt az emeleten kiállító termek vannak, Tóth Elemérnek, hambai költőnek, szlovákiai magyar költőnek a könyvtárabból 4500 könyv van itt elhelyezve, hogy az iskolások, a hambaiak ki tudják ezt használni, tudjanak olvasni, le lehet ülni a könyvtárba. Másik oldalon van Igaladarnak, hambai fafaragónak az emlékszobája. Az ő fafaragósének a szöme van ott elhelyezve, ami csodálatos dolog. A harmadik szoba az ugye Mács József, ő Bátkában született, de mind a három ember író, szlovákiai magyar író, és azért vannak itt mind a hárman jó barátok voltak, és nekem is személyes jó barátaim voltak. A falon, kávézó falon megtalálható Benedikt Lászlónak az emlék táblája. Ez a Benedikt László ugye egy különleges, rendes ember volt, aki kétszer volt világbajnok, világ első a barlangok fényképezésébe. Azt hiszem, hogy Barcelonába kapta meg az egyik világbajnoki címet. Egy nagyon rendes srác volt, jó barátom volt, több mint 20 éven dolgoztunk együtt. És van még a falon egy másik dombormű is, Pelikán Stefannak a domborműve, és Zsolna mellől Lietavszka Lucskáról származó szobrászművész, Európa-díjas szobrászművész volt, és nekem személyes jó barátom, és az összes szobrokat mindet ő alkotta. Van neki is itt egy emlékszobája, és van található a legtöbb eredeti műve egész Szlovákiában. Nézzük meg ezt a domborművet is. Ez egy csodálatos központja a falunak, és a vidéknek is. Mindezek, akik itt vannak elhelyezve, rendes magyar emberek voltak, és méltóság teljesen képviselték a gömöri magyarságot is, a Szlovákiában élő magyarságot is. Én csak nagy tisztelettel tudok rájuk nézni ezekre az emléktáblákra, szobrokra, mert én személyes kapcsolatban voltam velük, és személyes jó barátaim voltak hosszú-hosszú éveken keresztül. 4500 kötete van, 6500 kötete volt, ő Pozsonyban lakott, itt született, jó barátok voltunk. Hirtelen meghalt, imádta Hanvát a szülőhelyét sok versébe, megemlíti a kötődését Hanvához. Én nagyon örülök, hogy ez itt van, úgy az iskolások, mint a hambaiak, ki tudják ezt használni. Sokan még az öreg otthonból is eljönnek, leülnek ide, szívják magukba ezt a levegőt, és némelyik könyvet, ami tetszik nekik, elviszik, elolvassák. Úgyhogy ezt meg kell őrizni. Ezt a család hagyta? Család hagyta rám. Értem. És én csináltam neki egy ilyen könyvtárat. Mi van itt egy Tóth Elemér szobor, ez hol lesz elhelyezve? Majd ide kell valahol helyet keresni neki, talán Nagyszól, hogy ez kint van, bronzból. Igen. Ez csak könyve. Itt a hátulon látsz az egyik ismerősünknek a szülei, azt hiszem Egyiptomban laktak, vagy pontosan nem, valami Karaborszóban, és ott sokáig éltek. Tervező volt a bácsi, rengeteg épületet tervezett, és ezek az ő könyvei voltak, és a fia elhozta, nem tudta hova tenni, hogy nagyon értékes a régi könyve. Ez egy csodálatos hely. Itt látod a Pelikánnak az emlékszobáját. Nálunk van a legtöbb eredeti alkotása, és amikor meghalt, az volt az utolsó kép, amit festett, és így alványal együtt a család ide ajándékozta minden ecsetekkel az utolsó képet. Sok értékes szobra van itt. Egy nagyon rendes ember volt. A Szánszékafalud is itt, ha bejössz, itt vannak a hambai híres emberek. Itt van mindenki, Hambai Zoltán, Tompa Mihály felesége, Szakár János bácsi,
ő esperes volt Hamvérál, és ő keresztelt engem. Erdély Géza református püspök itt lakott. Ez a Tóth Elemér, a László Béla egyetemi tanár, matika professzora volt a matematikának. Itt Igaladar, László Gati, Kovács, volt a szomszédom, a Májros Ernőki, tragikus halállal 30 éves koromban meghalt. Ő grafikus volt, és mellette a színész, aki a Tháliába tartozott, László. Nézzük meg. Ott a neve. Géza? Géza, igen, László Géza. És itt baloldal látod a 13 maradi vértanú, azt Szentendréről ajándékozta nekünk egy család. 2 sorozat van belőle, itt van az egyik, a másik a Hadtörténeti Múzeum a Pesten, nincs belőle Magyarországon is. Hát ez egyedi dolog. Itt pedig Igaladar. De még egy nagyon személyiséget kihagytunk Pista bácsi, akinek szintén a fényképeit látható. Ja, ez nem szükséges. Itt van Igaladarnak a határgósét látod és festményei. Ezt azt szoktam csinálni iskolában és ilyen versenyt, a gyerekek között valami témával. És mondjuk az én unokám is itt festett, ezek az ő képei, ma már ilyen magán egyetemre, magán iskolába jár, festői képzőművészeti iskolában. Mindig találunk valaki tehetséget. Azt nem tudom védették, de ez nem tartozik a lényegtelen, ez biztos valami volt. És akkor itt látod a állandó kiállítások Igaladar, ezt a szobrok lényegében még a Csaba tulajdon. És egyébben jött, itt vannak ezek gyönyörű szobrok. Ezeket ma ugye mi megvásároltuk, és vannak a értékes képek, amikor Schuster, mint köztársasági elnök találkozott nálunk itt Mándor Ferenccel. Ott van a gráfia színész, ő sokat jár ide hozzá, és ezek nagyon értékes szobrok. Sokan járnak ezeket megnézni. És vannak benne csodálatos értékű szobrok, például ez a szobor Debrecenben volt ajándékozva Újvári Zoltánnak, egyetemi tanár, hiszem görömerológus volt, 60 éves születésnapjára, majd mikor meghalt, 2 szobor volt neki ajándékozva, majd amikor meghalt a család féltette, hogy eleddig én ezt visszavásároltam mindkét szobrot a család, hogy itt legyen Aladárnak ez a szobra. Itt meg is lehet látni, neki volt ajándékozva Aladár részéről. Tompa Mihály szobránál vagyunk, aki ugye magyar költő és református lelkész volt, és itt nálunk lelkészkedett. Ehhez van nekem egy személyes emlékem. Én Csarszakban, Bekhényében voltam katona, és egy év után bejött a katonatiszt, aki az egész repülőtérnek volt a parancsnoka, és felvette az újságot, amit én imádtam, a Filmszínház muzsikát, és olvasott perfekt magyarul. És én is olvastam neki csejű, ahogy tudtam, és akkor kivette a színeigazolványát, azt nézd meg, fiam, azt mondta, milyen nemzetiségem volt? Van, megviszem, magyar, az volt beírva. Ő volt neki a szülei voltak a debreceni húsgyárnak a tulajdonosai, aztán amikor a háború végén vitelepítési hipotekőket a Csarszakba telepítették ki, és ő volt az én katonatisztem. Egy év múlva mondta meg nekem, hogy én tudom, hogy te hamvai vagy, de mondd akkor nekem, hogy mi van a Tompa Mihály emlékoszlopára ráírva, ahol el van temetve, és én nem tudtam. 10 perc múlva hozták katonakönyvemet el így haza, tanult meg egy hamvainak, tudni kell. Hazajöttem, és mikor mentem vissza, ő ma várt a folyosó végén, és akkor szaválta, hogy természetkezérkében tükrözte halálon. Ezt a virágregét ugye Alai János írta neki. Én megtanultam, itt ültem a szobor alatt, és visszamentem, és ő olyan emlékem volt, hogy ez az ember ott, minket mindenkit, 18-an voltunk ott magyarok, megőrzött magyarnak, és azt mondta, hogy menjetek haza, ott csináltuk a dolgotokat. Egy csodálatos ember volt. Aztán még le is járt ide hozzánk, Hamvára, szerette ezt a vidéket. Ilyen emlékem van. Nem tudom, hogy ha a Hamvait uthassa, de el kéne jönni a
az emlékmű alá, és megtanulni ezt a csodálatos virágrögét minden hamvainak. Akkor ezt is megnézzük, ez fent a síremléken van. Igen. Van még itt egy másik szobor is, amit Hugo Aladár készített, az is egy csodálatos mű. És maga Hugo Aladárnak a síremléke is, amit ő elkészített, ahol 16 talán vannak eltemetve. Mindjárt itt van, innen lehet látni, mind a kettő. És a fejebb megyünk egy 20 métert, innen lássuk a Hugo Aladárnak a síremlékét, ahol az egész család el van temetve. Mielőtt ő meghalt, mi jó barátságban voltunk. Mondta, hogy most már rendbeszedem a kriptát, mert szükség lesz rá. És innen látod ez a betonemlék, ott apja anyja van élő nagyságban a kriptáj tetején. Ezt ő felekte? Mindent ő csinálta, Ő persze. csinálta. Elmehetünk oda, hogy jobban lásd. Ez egy szépen rendbe tartott temető. És itt mellett van egy másik kripta, a Hamvai család kriptája. Ezt úgy rendbe tettük, mert a ajtón sok mindenki bejárt a kriptájba, nem méltóan viselkedtek a halottakkal, hogy ezt újra javítottuk mi az Agrarius. A Hamvai család kriptája. És ezért jöntünk onnan innen, tudod, innen is jó. Az anyja ott ül, azt hiszem, hogy virág van a kezében, az apja pedig így pihen. Innen van a bejáratja. Itt van ő kifaragva és a felesége, ha jó hiszem, ahol be kell menni a lépcsőn.